Szeretettel köszöntök mindenkit! A mai alkalommal felteszek egy kérdést, amihez hasonlót, hogyha egy-másfél évvel ezelőtt tettünk volna fel, akkor legtöbben bizonyára furcsán néztünk volna. Mit gondoltok? Egy oltással magunkra vehetjük a fenevad bélyegét? Ugye milyen furcsa a kérdés? Mégis vannak olyan emberek, akik ezt komolyan veszik. Egy komoly kapcsolatot vélnek felfedezni a Covid ellen kifejlesztett védőoltások és a fenevad bélyege között. Úgy tűnik, a téma örök. Emlékszem arra, amikor a 20-as éveim elején egyesek a vonalkód és a fenevad bélyege, illetve a fenevad száma között véltek felfedezni kapcsolatot. Abban az időben össze is gyűjtöttem több mint 120 különböző termékről vonalkódot, és végig bogaráztam a számokat és a hozzájuk kapcsolódó vonalakat, hogy meglássam, hogy van-e bármilyen lehetősége annak a javaslatnak, amit felvetettek abban az időben. Aztán jöttek a bőr alá ültethető mikrocsipek, és újra felbojdultak a proféciát figyelő és magyarázó keresztény közösségek. Mert a vonalkód után ezekben az eszközökben vélték felfedezni a fenevadnak a bélyegét. Most pedig itt vannak ezzel az új technológiával előállított védőoltások, amelyekben legalábbis bizonyos emberek szerint akár molekuláris méretű mikrorobotokat vagy nanorobotokat is bejuttathatnak a szervezetünkbe, amelyeknek a segítségével aztán átvehetik az irányítást a gondolkodásunk és a testünk működése felett. És ez megtörténhet majd szerintük globálisan is, hogy a fenevaddal együttműködő gazdasági, politikai hatalmak, mikor kezükbe kaparintják ezt a technológiát és elkezdik használni, akkor általánosan a gondolatainkat ellenőrzés alá lehet majd venni. Sok-sok ember hitt vagy hisz ezekben az elképzelésekben. És ezek az emberek mindig meg vannak győződve arról, hogy ők azok, akik leleplezték a titkos összeesküvést, és az emberek többsége csak azért nem hiszi el nekik, amit felfedeztek és feltárnak, mert annyira félre vannak vezetve. Mivel a technológia gyorsan fejlődik, én azt gondolom, hogy rövid idő kérdése, és újra találkozunk majd egy következő elmélettel, amely majd a még fejlettebb módszerhez kapcsolódik. Ami ezekben az elképzelésekben azonos, az a félelem a világméretű ellenőrzéstől, vagyis amikor mindent tudni akarnak rólunk, és irányítani akarják a gondolkodásunkat és a viselkedésünket. És ennek a gondolatnak már vannak bibliai alapjai. Ahogyan a fenevad bélyegének és számának is, amelyek pedig kifejezetten a Bibliából vett fogalmak. Sőt, a világméretű ellenőrzés és a fenevad bélyege és fenevad száma között közvetlen összefüggést fedezhetünk fel a Szentírásban. De mi is a fenevad bélyege és száma? Mielőtt ezt nyomozni kezdjük a Szentírás alapján, hajtsuk meg a fejünket egy imára, hogy Isten vezessen minket. Köszönjük neked, mennyei édesatyánk, azt a sok jót, amit a mai napon is kaptunk tőled. Köszönjük azt, hogy vezetsz minket a te szabadon keresztül, és köszönjük, hogy jót akarsz nekünk, feltétel nélkül, mindig jót. Arra kérünk téged, hogy most is, amikor egy olyan sok vitát gerjesztő és nehéz kérdést kezdünk el vizsgálni, hogy mi is ez a fenevad bélyege, meg a fenevad száma, és hogy ennek köze lehet-e bármilyen módon a mostani elképzelésekhez, illetve a járványra kifejlesztett oltásokhoz, segíts, hogy megértsük a szándékodat, segíts, hogy megértsük, hogy mi igazából ez a fenevad bélyege, illetve a száma, és segíts, hogy ez az ismeret segítsen minket majd a jövőben a tájékozódásban, amikor fontos döntéseket kell hoznunk. Köszönjük, Atyánk, hogy meghallgatsz minket. Amen. Nézzük tehát, hogy mi is ez a fenevad száma. Azért gondolom, hogy érdemes megvizsgálni ezt a kérdést, mert egyrészt sok ebben a témában a félreértés és a feltételezés, meg az ezeken alapuló magyarázat. Másrészt pedig azért fontos megvizsgálni, mert ezek a fogalmak, amiket az előbb említettünk, szorosan kapcsolódnak ahhoz a profétai útmutatáshoz, amelyet Isten a legnehezebb időkben küld a föld lakóinak, hogy segítsen nekik helyes döntéseket hozni akkor, amikor mindent átsző majd a hazugság és a félrevezetés. Ez az útmutatás, amit most említettem, a 3 angyal üzenetében, a Jelenések könyvében olvasható, a 14. fejezetben.
Ez Istennek a féltő, megmentő szeretetének az üzenete és a végső hívása minden emberhez. A harmadik angyalnak az üzenetében egy figyelmeztetést olvasunk, és ebben találkozunk az előbb említett fogalmakkal. A Jelenések könyve 14. fejezetének a 9-től a 11. verséig tartó szakaszát fogom olvasni. Egy harmadik angyal is követte őket, és így szólt hatalmas hangon. Ha valaki imádja a fenevadat és annak képmását, és felveszi annak bélyegét a homlokára vagy a kezére, az is inni fog az Isten haragjának borából, amely készen van elegyítetlenül haragjának poharában, és gyötrődni fog tűzben és kémben a szent angyalok és a bárány előtt. Gyötrődéstük füstje száll felfelé örökkön örökké, és sem éjjel, sem nappal nincs nyugalmuk azoknak, akik imádják a fenevadat és az ő képmását, és akik magukra veszik az ő nevének bélyegét. Sok mindent tartalmaz ez az angyali üzenet, nem fogunk minden részletével foglalkozni, csak azzal, ami szorosan kapcsolódik a fenevad képéhez, a bélyegéhez, illetve a hozzá kapcsolódó fogalmakhoz, amikkel majd később is találkozni fogunk még. Láthatjuk azt, hogy ennek az angyalnak az üzenetében a központi helyet a bélyeg vagy pecsét tölti be, amit ez a fenevad helyez, vagy szeretne helyezni a föld minden lakójára. Azért tudhatjuk ezt, mert az üzenet elején és végén is olvasható, tehát megismétli az angyal. A Bibliában sok alkalommal találkozhatunk Isten pecsétjével, az elpecsételés, a megbélyegzés képével. Ha meg akarjuk érteni, hogy mit jelent itt a Jelenések könyvében az Isten pecsétje, vagy a fenevad bélyege, akkor ahhoz meg kell értenünk, hogy mit jelentett a bibliai korok embereinek a gondolkodásában a bélyeg. Az ókorban égetéssel, tetoválással vagy bevágással jeleket helyeztek emberekre, állatokra, abból a célból, hogy meg lehessen állapítani, hogy ki a tulajdonosa. Van, ahol még ma is használják ezt a módszert, és ráadásul nem csak állatokon, hanem embereken is. Például, amikor én a maszájok között dolgoztam 2 alkalommal is, akkor megfigyeltem azt, hogy a férfiak egyik arcán egy kör alakú égetett seb van. És megkérdeztem tőlük, hogy mi az az arcukon, és elmondták, hogy a maszájok nagycsaládonként így jelölik meg magukat, akkor, amikor férfivá avatják őket, és ebből lehet tudni azt, hogy hova tartozik. Az ókorban nagyon általánosan használták ezt a jelet. De nem csak az ókorban, hanem azt megelőzően is. A Bibliában legelőször Mózes első könyvének a 4. fejezetében találkozunk a megbélyegzésnek a szertartásával vagy cselekményével. Mi volt ennek a megbélyegzésnek a szerepe? Mózes első könyve 4. fejezet 14. és 15. versét olvasom. Íme elűztél ma erről a földről, el kell rejtőznöm színed elől, bujdosó és kóborló leszek a földön, és meggyilkolhat bárki, aki rám talál. De az Úr azt felelte neki, nem úgy lesz. Ha valaki meggyilkolja Káint, 7-szeresen kell bűnhődnie. Ezért jelet tett az Úr Káinra, hogy senki se üsse agyon, ha rátalál. De milyen furcsa, hogy ezt megelőzően egy gyilkosság történetét olvassuk, és mégis jó megfigyelhető ebben a néhány mondatban, amit olvastunk, hogy annak a jelnek, vagy pecsétnek, amit Isten Káinra helyezett, az volt a szerepe, hogy védje az életét. Tehát a pecsét, a Káinra helyezett pecsét egy védjegy volt. Védelmet biztosító jel volt Káin számára. A későbbiekben a Bibliában több alkalommal találkozunk még a megbélyegzés, megpecsételés jelképével. Például a legjobban ismert ilyen jelenetek közé tartozik az Ezékiel könyve 9. fejezetében olvasható, amikor egy Isten által küldött angyal pecsétet helyez a bizonyos embereknek a homlokára. Aztán a Jelenések könyve 7. fejezetében megint egy nagyon hasonló jelenetet olvasunk, csak abban az időben ez egy végső pecsét, amit szintén Isten parancsára angyalok helyeznek az emberekre. Ezek az elpecsételések azt fejezték ki, hogy azok, akik viselték a jelet, azok az Istenhez tartoztak, az Isten védelme alatt álltak, az ő tulajdonát képezték.
A jelenésekből olvasott pár mondatból könnyen megérthető az, hogy a fenevad, illetve a fenevad képmása is, amelyet szintén megemlített az angyal az üzenetében, Istennel szemben álló emberi hatalmakat jelképeznek. Ezek szintén meg akarják jelölni az embereket az ő jelükkel. És az ő jelüknek, bélyegüknek ugyanaz a célja, kifejezni azt, hogy akik viselik, azok hozzájuk tartoznak, a tulajdonukat képezik, és ezért a védelmük alatt állnak. A fenevad bélyegével azonban nem csak az előbb olvasott szakaszban, a Jelenések könyve 14. fejezetében találkozunk, hanem a 13. fejezetben is, annak is a végén, a fenevadok tevékenységével kapcsolatban. Így olvassuk a 16-tól a 18. versig. Jelenések könyve, 13. fejezet, 16. versétől a 18-ig. És megadatott neki, mármint hogy a fenevadnak, hogy mindenkit, kicsinyeket és nagyokat, gazdagokat és szegényeket, szabadokat és szolgákat jobb kezükön vagy homlokukon bélyeggel jelöltessen meg, és hogy senki se vehessen vagy adhasson, csak az, akin bélyegként rajta van a fenevad neve, vagy nevének a száma. Itt van helye a bölcsességnek. Akinek van értelme, számítsa ki a fenevad számát, mert egy embernek a száma az, vagy a Károli fordítás szerint, mert emberi szám az. Az ő száma pedig 666. E szöveg szerint a fenevad bélyege, neve és nevének száma ugyanaz. Ez a bizonyos 666. Nagyon sokszor megmozgatta már emberek fantáziáját ez a szám, és hogy mi is lehet a mögötte rejlő titkos üzenet. Mit jelenthet ez a 666? Nagyon sokan vannak olyanok, akik kifejezetten a sátán számának tartják. Olvastam évekkel ezelőtt egy hírt, amikor egy ember autót vásárolt, és az autónak, egy új autó volt, rendszámot akartak rá helyezni, és az ajánlott rendszámban a 666-os szám szerepelt, és az ember visszautasította, azt mondta, hogy ő a 666-os számú rendszámtáblát nem fogja elfogadni, nem teszi az autójára. Számos heavy metal számban is szerepel a 666-os szám, rock együtteseknek a lemezborítóin is gyakran feltűnik, mert úgy vélik, hogy valahogyan a sátánnal van közvetlen kapcsolatban ez a szám. Holott itt az előbb azt olvastuk egyértelműen, hogy ez egy emberi szám. A leggyakoribb magyarázat a 666-os számra, amivel én eddig találkoztam, ez két latin kifejezés. Az egyik a Vicarius Filii Dei, a másik pedig a Latinus Rex Sacerdos. De létezik egy könyv, amelynek az írója több mint egy tucatnyi magyarázatot gyűjtött össze a 666 lehetséges magyarázataként, azt az elvet követve, hogy a latin, a görög vagy a héber írás betűit számokként értelmezte. Kérdés az, hogy ha ez lenne ennek a jelképnek a megfejtési módszere, akkor a több mint tucatnyi lehetőség közül melyiket fogadjuk el? Ennek a magyarázati módszernek azonban van egy komoly gyengéje keresztény szemszögből. Az alapja egyfajta számmisztika, vagyis hit abban, hogy van egy rejtett, titkos üzenet ebben a jelképben, amit csak a beavatottak érthetnek meg. Különösen érdekes, hogy keresztények még ma is alkalmaznak ilyen magyarázati módszert, mert hogy egyáltalán nem a Biblián alapul. Az azonban igaz, hogy a Jelenések könyve 13. fejezetének a tengerből feljövő fenevada valóban az a hatalmi rendszer, amely egyes saját források alapján valóban igényt tart erre a Vicarius Filii Dei megnevezésre. Valószínűleg ez lehet az oka annak, hogy protestáns körökben még ma is többen elfogadják ezt a 666 magyarázataként. Mivel azonban a fenevad neve, a nevének a száma és bélyege a Jelenések könyvében is szerepel, hiszen onnét olvastuk, ennek a jelképnek kell, hogy legyen egy bibliai magyarázata is. És fontos, hogy megértsük, hogy mi ez a magyarázat, mert hogy ez része annak az üzenetnek, amely Isten szeretetét és hívását közvetíti az utolsó időkben a föld lakóinak. Nézzük tehát, hogy bibliai oldalról hogyan lehet megmagyarázni a 666-os szám jelentését. A Bibliában a név mindig jellemet fejez ki.
Valakinek a neve bemutatja a jellemét vagy a személyének a lényegét. Ez volt az oka annak, például, hogy Isten a csipkebokorban Mózesnek úgy mutatkozott be, hogy vagyok, ahogy vagyok, vagy ahogyan ez az eredetiben hangzik, Ehje, amiből a Jahve kifejezés származik. Ami azt jelenti, talán legjobban így lehet magyarra lefordítani, hogy örökkévaló. Azért nevezte magát így Isten, mert ez az, ami őt megkülönbözteti minden más lénytől, hogy ő az örökkévaló. De ugyanez az oka annak, hogy miért lett Jákóbnak a neve Jákób. Ez a szó azt jelenti, hogy visszahúzó és hogy csaló. És amikor született, akkor Ézsaúnak, az iker testvérének a sarkába kapaszkodott, így olvassuk a Bibliában, mintha vissza akarná húzni, hogy ne ő legyen az első. Aztán a későbbiekben tudjuk, hogy csalással szerzett meg olyan dolgokat, amikre Istennek nem ez volt a terve, hogy így kerüljön a birtokába. Jézus ugyanezen az alapon nevezte el Jakabot és Jánost a mennydörgés fiainak. És sorolhatnánk még a példákat a Bibliából. Tehát a név a bibliai gondolkodásban jellemet, valakinek a személyét, vagy személyének a lényegét fejezi ki. A fenevad neve is egy ilyen név. Kifejezi a fenevadnak a jellemét és a lényegét. És ez nagyon fontos, ezt jegyezzük meg a későbbiek szempontjából, fontos emlékeznünk rá. A másik lényeges dolog, ami segíthet megfejteni ennek a jelképes számnak az értelmét, az, hogy a keleti gondolkodásban a számok, bizonyos számok legalábbis jelképes értelműek voltak. Többet jelentettek egyszerű mennyiségi jeleknél. Különböző gondolatokat fejeztek ki. Ezzel egyébként nem csak a keleti népek, hanem minden nép gondolkodásában találkozhatunk. Nem véletlen az, hogy például a magyar népmesékben vagy népdalokban olyan sokszor találkozunk a 3-as, a 7-es, 12-es, a 24-es vagy a 77-es számokkal például. Mert hogy a népeknek a gondolkodásában, a régi népek gondolkodásában nagyon sokszor számokhoz különböző jelentések kapcsolódtak. Tehát a fenevad bélyege, ennek a hatalmi rendszernek a neve vagy nevének a jelképes száma visszatükrözi ennek a hatalmi rendszernek a jellegét, a lényegét. Nézzük meg tehát, hogy mit is fejezhet ki ez a 666-os szám. Legegyszerűbb dolgunk akkor volna, hogyha a Bibliában olvasnánk ilyen mondatot, hogy a 666 ezt jelenti, hogy kettős pont, és olvasnánk, hogy mit jelent. De sajnos nincs ilyen mondat a Szentírásban. Hogyha megkeressük a 666-os szám összes bibliai említését, akkor az előbb olvasotton kívül még 3 másikkal találkozunk. 2 alkalommal a Királyok, illetve a Krónikák könyvében olvashatunk arról, hogy Salamon király éves udvartartásának a költsége 666 talentum arany volt. Ez volt a királyi udvar bevétele. Vajon Salamonhoz kapcsolódna a 666-os szám? A harmadik említés az Ószövetségben, az Esdrás könyvében található, amikor egy Adonikám nevű férfinak az utódai ennyien jöttek vissza Babilonból Judeába, amikor a királyi rendelet lehetőséget biztosította a hazatérésre. Hozzájuk kapcsolódta vajon a 666-os szám? Én azt gondolom, hogy egyik sem valószínű. Adonikámról nem is tudunk semmit ezen az említésen kívül, Salomonnal kapcsolatban pedig, amiről olvasunk, sehol nem található utalás arra, hogy a végidei fenevadhoz bármilyen köze volna. Merre keressük akkor tovább ennek a számnak a jelentését? A Jelenések könyvében megfigyelhető az, hogy szoros kapcsolat van az említett fenevad és egy nagy Babilonként megnevezett hatalom között. Egyrészt a Jelenések könyve 14. fejezetében hozzá hasonlóan büntetést fog kapni Isten részéről. Másrészt a 17. fejezetben pedig az úgynevezett nagy parázna egy vörös fenevadon ül, amely nagyon hasonlóan viselkedik, mint a korábbi fenevad, és a homlokán egy titokzatos név olvasható, a Nagy Babilon. Mivel ilyen szoros a kapcsolat a fenevad és a Nagy Babilon között, talán felfedezhetjük a 666, a fenevad bélyege, neve és száma jelentését, hogyha nyomozni kezdünk Babilon házatája környékén.
Mit tudunk meg erről a hatalomról, amely szinte mindig úgy jelenik meg a Bibliában, mint egy Istennel és Isten népével ellenséges hatalom? Fontos emlékezni arra a 666-os számmal kapcsolatban, hogy magában a Jelenések könyvében azt olvassuk, hogy ez a szám egy emberi szám. És most a hangsúlyt arra a szóra helyezném, hogy emberi. A Mózes első könyve 11. fejezetében találkozunk először Babilonnal. A 11. fejezetnek az első 4 versében a következőt olvassuk, ahogy azt egy korábbi alkalommal részletesen már ki is fejtettem. Azt fogom most röviden összefoglalni. Tehát Mózes első könyve 11. fejezetében az első 4 verset így olvassuk. Az egész földnek egy nyelve és egyféle beszéde volt. Amikor útnak indultak keletről, Sinár földjén egy völgyre találtak, és ott letelepedtek. Azt mondták egymásnak, gyertek, vessünk téglát és égessük ki jól. És a tégla lett az építőkövük, a földi szurok pedig a habarcsuk. Azután ezt mondták, gyertek, építsünk magunknak várost és tornyot, melynek teteje az égig érjen, és szerezzünk magunknak nevet, hogy el ne széledjünk az egész föld színén. Az Úr pedig leszállt, hogy lássa azt a várost és tornyot, amelyet az emberek építettek. A folytatásban pedig a 9. versig így olvassuk. Akkor ezt mondta az Úr. Most még egy nép ez, és mindnyájuknak egy a nyelve. De ez csak a kezdete annak, amit tenni akarnak. És most semmi sem gátolja őket, hogy véghez vigyék mindazt, amit elterveznek. Menjünk csak le, és zavarjuk ott össze a nyelvüket, hogy ne értsék egymás nyelvét. Így szélesztette szét őket onnan az Úr az egész föld színére, és abba hagyták a város építését. Ezért nevezték azt Bábelnek, mert ott zavarta össze az Úr az egész föld nyelvét, és onnan szélesztette szét őket az Úr az egész föld színére. Ez az, amit a Babilonról olvashatunk legelőször. Babilonról vagy Bábelről, aminek a héber neve lett ez a kifejezés. Tehát, hogyha megnézzük, hogy mi is a jellemzője ennek az ősi Bábelnek, akkor azt találjuk, hogy az istenivel szembe helyezte az emberit. Félreteszi azt, amit az Isten mond, azt a rendet, amit az Isten meghatároz, és helyette egy saját rendet állít fel, saját törvényekkel, amelynek a középpontjában az emberi akarat van, amellyel helyettesíteni akarja azt, ami az Isten szerint helyes. Egy vallásos rend, amely külsőleg az Istent tiszteli, a valóságban azonban az emberit imádja. Erről az előző alkalommal részletesebben is beszéltem. Aztán az ősi zsidó vallásos gondolkodásban a 6. számnak van egy jelentése. Az emberhez kötődik, akit Isten a 6. napon teremtett, ráadásul úgy, hogy hangsúlyozva azt az állapotát, amikor az ember még nem lépett lelki közösségbe az Istennel, ami majd a 7. napon, a nyugalomnapon fog megtörténni. A 6. szám ezért az Isten nélküli emberhez kapcsolódik a bibliai hagyományban. Az embernek a függetlenségét jelképezi, amikor az ember a menny nélkül, az Isten segítsége nélkül akar boldogulni. Tehát a zsidó gondolkodásban a 6. szám ezt jelképezi. Azonban a babiloni gondolkodásban is van jelentése a 6. számnak, ahogy azt a következő történetből látni fogjuk. Ez a történet azonban már nem az ősi Babilonhoz vagy Bábelhez kapcsolódik, hanem az új babiloni birodalomhoz. A Dániel könyve 3. fejezetében egy jól ismert történetet olvasunk, a 3 férfi történetét a kemencében. A 3. fejezet első 7 versében így szól a történet, és azért kérem, hogy figyeljük meg ennek a történetnek a részleteit, mert a későbbiekben majd, amikor visszatérünk a Jelenések könyvéhez, akkor látni fogjuk, hogy milyen szoros párhuzam van e mostani, és az akkor majd a Jelenések könyvéből olvasott történet között. Nabukodonozor király csináltatott egy 60 könyök magas és 6 könyök széles aranyszobrot. Fölállítatta azt a Dúra völgyében, Babilon városában. Azután összehívatta Nabukodonozor király a kormányzókat, az elöljárókat, a helytartókat, a tanácsosokat, a kincstárnokokat, a bírákat, a rendőrparancsnokokat és a tartományok tisztviselőit, hogy jöjjenek el a szobor felavatására, amelyet Nabukodonozor király felállítatott. Akkor összegyűltek a kormányzók, az elöljárók, a helytartók, a tanácsosok, a kincstárnokok, a bírák, a rendőrparancsnokok és a tartományok tisztviselői a szobor felavatására,
amelyet Nabukodonozor király felállíttatott, és odaálltak a szobor elé, amelyet Nabukodonozor felállíttatott. A hírnök pedig hangos szóval kihirdette: megparancsoljuk nektek, különböző nyelvű népek és nemzetek, hogy amint meghalljátok a kürt, síp, citera, hárfa, lant, duda és mindenféle hangszer hangját, boruljatok le és hódoljatok az aranyszobor előtt, amelyet Nabukodonozor király felállíttatott. Ha pedig valaki nem borul le és nem hódol előtte, azt azon nyomban bedobják az izzó tüzes kemencébe. Amikor tehát a különböző nyelvű népek és nemzetek meghallották a kürt, síp, citera, hárfa, lant és mindenféle hangszer hangját, leborultak és hódoltak az aranyszobor előtt, amelyet Nabukodonozor király felállíttatott. Nem olvasom tovább a történetet, de jól ismert. A lényege, ami a mostani gondolkodásunk szempontjából fontos, az benne volt az olvasott szakaszban. Tehát itt a Dániel könyve 3. fejezetében Nabukodonozor király szobránál találkozunk ezzel a számmal. Kétszeresen is érdekes a párhuzam az ősi Bábel történetének a leírásával. A helyszín ugyanaz a síkság. Bábel esetében úgy olvastuk, hogy a Sineár földje, itt pedig úgy, hogy a Dúra mezeje. Mindkettő Babilon tartományában volt, valahol a Tigris és Eufrátesz folyók völgyében. Mindkét esetben emberek gyűltek össze, hogy egyesítsék az erejüket, és együtt elérjenek valamit. Úgy döntöttek, hogy építenek valamit a nagyságuknak a megörökítésére, az egységüknek a megőrzésére, illetve Isten kijelentett céljának a meghiúsítására. Mindkét esetben magas építményt akartak létrehozni. A Bábel tornyát, illetve itt a most olvasott történetben ezt a 60 könyök magas szobrot. Nabukodonozornak korábban volt egy álma, aminek a leírását ugyanennek a könyvnek, a Dániel könyvének a 2. fejezetében olvashatjuk. Az álmot akkor Dániel megfejtette a királynak, és elmondta a jelentését is. A magyarázat szerint Isten kijelentette a királynak, hogy mit kíván cselekedni most az ő idejében, és majd a jövőben. Ennek az isteni tervnek része volt az is, hogy Nabukodonozor birodalmát egy másik birodalomnak kell követnie, majd egy harmadiknak, végül egy negyediknek. A birodalmak egymás utániságát jelképezte az álomban az, hogy a test különböző részei más és más fémekből készültek. Nabukodonozor birodalma volt az aranyfej. A király azonban úgy döntött, hogy megváltoztatja Isten tervét. Megváltoztatja a történelmet. Ezért egy olyan szobrot készítetett, amelynek nem csak a feje volt aranyból, hanem az egész szobor aranyból készült, tetőtől talpig. Kifejezte a királynak azt a vágyát és akaratát, hogy az ő birodalma örök legyen. Tette ezt annak ellenére, hogy az álomban, amit ő korábban Istentől kapott, abban is volt egy örök birodalom. Csak ez Isten országa volt, nem pedig földi birodalom. Nem egy olyan birodalom, amelyet emberek állítottak volna fel. Nabukodonozor az ősi Babilon lakóihoz hasonlóan szintén az emberit akarta az isteni helyébe tenni. Ezt azzal fejezte ki, hogy készítetett egy 6 könyök széles és 60 könyök magas szobrot. A szobor építésével azonban nem csak a saját álmának akart emlékművet állítani. Volt ennél egy sokkal gyakorlatibb jelentősége. Nabukodonozor szobra 6 könyök széles és 60 könyök magas volt, így olvastuk. A babiloni számrendszerben a 60-as az a teljességet, az egységet jelképezte. Ezért van egy órának 60 perce, egy percnek 60 másodperce, és egy körnek 6x60 foka. Egy ékírásos tábla tanúsága szerint kevéssel a szobor felállítása előtt a babiloni birodalomban egy felkelés tört ki. Egy olyan nagy felkelés, amely veszélyeztette a birodalomnak az egységét. És a király természetesen ezt az egységet akarta megóvni, és ennek az eszköze az ő gondolkodása szerint egy egységes vallás lett volna, egy egységes birodalomban. Ezért olvassuk azt, hogy azt követelte, hogy az emberek, amikor meghallják a különböző hangszerek hangját, akkor boruljanak le az állókép előtt. Ez az állókép, ez a szobor jelképezte az egységes vallásnak a
az istenségét babiloni királynak a gondolkodásában. Nézzük meg most a másik történetünket, a Jelenések könyve 13. részéből, amit az előbb jeleztem, hogy próbáljuk megfigyelni majd a hasonlóságot az előbb olvasott és a mostani között. A 13. rész 14-től a 18. verséig fogjuk olvasni. Tehát Jelenések könyve 13, 14. versétől a fejezetnek a végéig. És megtéveszti a föld lakóit azokkal a jelekkel, amelyeket képes megtenni a fenevad nevében, és azt mondja a föld lakóinak, hogy készítsenek bálványképet a fenevad tiszteletére, akin a kard által ejtett seb van, de életre kelt. Megadatott neki, hogy lelket leheljen a fenevad képmásába, hogy megszólaljon a fenevad képmása, és hogy akik nem imádják a fenevad képmását, azokat mind megölesse. És megadatott neki, hogy mindenkit, kicsinyeket és nagyokat, gazdagokat és szegényeket, szabadokat és szolgákat jobb kezükön vagy homlokukon meg bélyeggel jelöltessen meg, és hogy senki se vehessen vagy adhasson, csak az, akin bélyegként rajta van a fenevad neve, vagy nevének a száma. Itt van a helye a bölcsességnek. Akinek van értelme, számítsa ki a fenevad számát, mert egy embernek a száma az ő száma pedig 666. Ugye látjuk a hasonlóságot a két történet között. Nagyon hasonló a szituáció, és mindkettőben megjelenik a 6-os szám és annak a kerekszorzatai. A párhuzam nagyon szembetűnő. A Jelenések könyve 13. részének a földből feljövő fenevadja ráveszi az embereket, hogy készítsék el a fenevad képét, és hogy hódoljanak előtte, vagyis imádják. Ha pedig nem, akkor az életükkel fizetnek érte. Ez volt az, amivel Nabukodonozor fenyegetőzött. Annak idején, 1500 évvel korábban. Azonban a Jelenések könyve 13. részében nem csupán a 6-os és a 60-as, hanem a 600-as szám is szerepel. A 666-os számban megtaláljuk mind a hármat. Ha fontos volt az egységes birodalom Nabukodonozor számára, közel 2600 évvel ezelőtt, akkor úgy tűnik a profécia alapján, hogy még ennél is fontosabb lesz a teljes egység, sőt az egyformaság annak a fenevaddal jelképezett hatalomnak a számára, amely az idők végén uralkodik majd a föld minden népe fölött. Ezt jelképezi az, hogy a 6-os számot nem csak megtízszerezte, hanem meg is százszorozta. Azonban van itt még valami. A bibliai gondolkodásmódban a 3-as az az isteni teljességnek a száma, a tökéletességnek a száma. Így az, hogy a 6-os számot 3-szor írják egymás mellé a fenevadat jelképező számban, azt jelképezi, hogy ez a fenevad isteni teljességre, már-már istenségre törekszik. De legalábbis a felszínen emberi erővel, emberi indítékokkal és emberi célokkal. Az ősi babiloni gondolkodásmódnak a visszatérését látjuk itt. Az egész világra kiterjedő politikai, gazdasági és vallási hatalommal a fenevad célja az lesz, hogy megszerezze az embereknek a hűségét, ám ezzel elszakítja őket az Istentől, ráadásul mindezt az Isten tiszteletnek a látszata alatt fogja tenni. Ennek a célnak az elérése érdekében használják majd a jólétnek a kísértését, illetve a kényszert. Lesznek olyanok, akik teljes mértékben egyet fognak érteni ennek a világhatalomnak a céljaival, ők azok, akik a homlokukra fogják felvenni a bélyeget, és lesznek olyanok is, akik nem értenek ugyan egyet a törekvésükkel, de a kényszernek engedelmeskednek, őket jelképezik azok az emberek, akik a kezükre vették fel a bélyeget. Mindazok azonban, akik akármilyen okból magukra veszik a fenevadnak a bélyegét, ezt az Istenhez való hűség bélyege helyett teszik. Nem Istenhez lesznek hűségesek, hanem a fenevadhoz. Ahogyan ezt a harmadik angyalnak az üzenetének a folytatásában, a gondolatmenetünknek az elején olvastuk, ezzel az Istennek az ítéletét fogják magukra vonni. Ezért fontos beszélni a fenevadnak a bélyegéről, hogy az embereket minél kevésbé érje majd váratlanul és készületlenül, amikor eljön ez a válság, amiről itt a Jelenések könyve 13. és 14. fejezetében olvashatunk. Hogyha a 666-os számot beszűkítjük a Vicarius Filii Deire, és csak Rómára összpontosítunk, ahogyan ezt a reformáció kora óta a protestáns egyházak általában tették, akkor
Egyrészt nem a teljes üzenetet hirdetjük, másrészt nem fogjuk észrevenni azt, ami nem Rómához kapcsolódóan fog történni, hanem a protestáns világban. Pedig a fenevad képét nem a tengerből, hanem a földből feljövő fenevad erőlteti itt a Jelenések könyve 13. fejezetében, amely egy magát valamikor protestánsnak nevező hatalmat jelképez. Ugyanilyen fontos tudni, hirdetni és gyakorolni az ellenszert, ami megóvhat minket és minden embertársunkat is attól, hogy a fenevad képét imádjuk, és hogy felvegyük a bélyegét. Ez az ellenszer pedig a Jelenések könyve 14. fejezetében a 12. versben olvasható. És így hangzik: itt van a helye a szentek álhatatosságának, akik megtartják az Isten parancsolatait és a Jézus hitét. És itt, ellentétben a fenevad bélyegével, nem egy kényszerből fakadó engedelmességről, hanem szeretetből, szabad akaratból fakadó, önkéntes engedelmességről van szó. Ez az, amire igazán szükségünk van, és erre csak Krisztus tehet minket képessé a vele való egyre mélyülő szeretet kapcsolat által. És ha arra gondolunk, különösen ha azon gondolkozunk, hogy mi mindent tett értünk Krisztus, mi mindent tesz értünk Isten ma is, akkor azt gondolom, hogy nem nehéz szeretni Krisztust, nem nehéz szeretni az Istent. És azért, hogy legyen lehetőségünk elmélyíteni a kapcsolatunkat, és azon gondolkodni, amit Krisztus tett értünk, Isten arra hív minket, hogy minden nap töltsünk időt vele. Mi erre a mi válaszunk? Imádkozzunk. Mennyei édesatyánk, köszönjük neked azt, hogy a Szentírásban az életnek a sok-sok nehéz kérdésére is érthető választ adsz nekünk. Köszönjük, atyánk, hogy te egy olyan Isten vagy, aki felfeded előttünk a titkokat, azért, hogy felkészíts minket olyan jövőben bekövetkező eseményekre, amelyek most még rejtve vannak előttünk, de hogyha őszintén kutatjuk és szeretnénk megérteni, akkor a te lelkednek a vezetésével megérthetjük azt. Köszönjük neked, hogy most felfedted előttünk a fenevad titkának egy kicsiny részét. Köszönjük, hogy megérthettük azt, hogy mit jelképez ez a 666-os szám, hogy mit jelképez a fenevadnak a bélyege, és nem kell attól aggódnunk, hogy egy oltással magunkra vehetjük azt, vagy véletlenül megtörténhet, hogy akaratunknak az ellenére ránk kerül a fenevadnak a bélyege. De köszönjük azt is, hogy nem csak a fenevad bélyegéről van itt szó a Szentírásban, és az utolsó időkről szóló proféciákban sem, hanem az Isten pecsétjéről is. És tudhatjuk azt, mert röviden rámutattunk a gondolatmenetünk végén, hogy az Isten pecsétje akkor kerülhet ránk, akkor vehetjük magunkra, hogyha tudatosan és szándékosan és tervezetten minden nap időt töltünk veled, hogy elmélyüljön a kapcsolat közötted és közöttünk, és így védve lehetünk a fenevad bélyegével szemben. Kérünk téged, vigyázz ránk, segíts kérünk, hogy ne csak értsük, hogy mi a fenevad bélyeg és az Isten pecsétje, hanem úgy éljünk, hogy az a bélyeg, vagy az a pecsét kerülhessen ránk, amit igazán szeretnénk. Segíts kérünk, hogy azokban a nehéz kérdésekben, amelyek a jövőről szólnak, és a jövőre irányítják a figyelmünket, jó segítők lehessünk embertársaink között, akiknek szintén szükségük lesz majd útmutatásra, amikor ezek a nehézségek bekövetkeznek, hogy rajtunk keresztül megkaphassák azt. Kérünk, add meg nekünk azt a kegyelmet, hogy ebben is jó eszközeid lehessünk. Köszönjük, hogy a Jelenések könyvének az üzenetei nem rémisztő, hanem felszabadító üzenetek, mert az isteni megoldásra irányítják a figyelmünket. Kérünk add, hogy ennek az öröme töltse be a napjainkat. Fiad nevében kérjük és adunk érte hálát, atyánk. Ámen.